Kovács Iván vagyok, és most a dinokról fogok nektek mesélni. Ez egy Tyrannosaurus rex. A kréta korban élt. Húsevő volt. Ez pedig egy megalosaurus. Húsevő volt. Ez pedig egy fiatal Carnotaurus húsevő volt. Ez pedig egy Velociraptor húsevő volt. Mi az a kis karom a lábán? Ez a lábán egy visszaálló kis karom, amivel szét tudta vágni, amit elkapott az áldozatát. Ez pedig egy Dilophosaurus húsevő volt, mocsaras helyeken élt mindig. Bénító mérget kapott az emberre, hogy meg tudja enni. Hát az emberre nem köpte. Az áldozatára, ugye? Igen. Húsevő volt. Ennek most éppen itt nem lehet becsukni a száját. Mik azok a kódok rajta? Ezzel lehet applikációzni, és játszani vele. Neked melyik a kedvenc dinód? Az Indominus Rex. Az Indominus Rex nem létező dinó volt. Ez most így játékban négyféleképpen tud üvölteni. És mi tetszik neked ebben a dinóban? A fogai, hogy eléggé ijesztő, meg jó hosszú a keze, ijesztő az arca. Ez egy Atrociraptor. Húsevő volt. Hasonló volt a Velociraptorhoz, de mégsem ugyanazok voltak. Mert ha megnézitek figyelmesen, más a feje, mindenben más. Kicsit nagyobb az Atrociraptor, kicsit nagyobb volt. De a Velociraptor okosabb volt, mint az Atrociraptor. Miért?
Hogy érted ezt, hogy okosabb volt? Jó. Ez egy dimetrodon húsevő volt. A permkorban élt. Hi. Ősülő volt. Ez szintén egy velociraptor húsevő volt. Hogy vadásztak, egyedül vagy falkában? Falkában. Na, mi van még itt? Ez egy Spinosaurus. Ez szárazföldön élt, vagy vízben? Tudott úszni, de szárazföldön élt. Nem ad hangot. Néha szól. Ja, mégis. Elnézést, néha szólal meg csak. Nagyobb volt a T-rexnél, húsevő volt. Ez egy Heranosaurus. Húsevő volt. Ez egy Carnotaurus. Milyen pici keze van. Valóban. A Carnotaurusnak, mint ennek látható, ilyen pici volt a keze. Lehet, hogy még kisebb is. Húsevő volt. Na és ez a hosszú nyakú itt? Ez egy Brachiosaurus. Növényevő volt. És hosszú volt a nyaka, hogy elérje a fák levelét. Ilyen hangja volt. Melyik volt az ismert legnagyobb szauropoda a világon? Az Argentinosaurus. Bizony. Képzeljétek el, hogy a Brachiosaurusnak itt volt az orra homlokán. Itt. Ez egy irritátor húsevő volt. És mi az a taréj a hátán szerinted? Hát azt még én sem tudom. A Dimetrodonnak miért volt taréj a hátán, arra emlékszel, meg a Spinosaurusnak? Nem emlékszel, mikor benn volt a könyvbe, olvastuk? Hát tudod, hogy melegítse a testét. Emlékszel, hogy a napfényt összegyűjtse? Ja, már igen, emlékszem. Ez
egy stigmalak. Uh-huh. Hasonló volt a Pachycephalosaurus. Hasonló volt a Pachycephalosaurusszal. Ez a nagy búba fején képes volt áttörni a téglát is. Ez egy Tyrannosaurus rex. A krétakorban élt. Egy húselő volt. Létezett. Az Indominus rex nem létező dinó. Van volt. még olyan dinó, ami nem létezett, csak kitalálták? Nincs, szerintem. Ez egy dimorfodon. Ezeket hogy hívták? Dinóknak? Ezeket is? Nem, ezek repülős hüllők voltak. Akkor a Scorpius Rex is létező dinó volt? Nem. Az nem. Az nem, ugye? Ez egy Quetzalcoatlus. Ez is egy repülős hüllő volt.